Most helyén, az meg nem átlatva. Éppen ezért beléptem a szélőbeíróban, és amint látjátok, itt áll mellettem a bázisra, itt mászkál már a kis ember. Ugye nyilván megbeszéltem vele, hogy játszunk egy kicsit, stb. Fingja nincs arról, hogy én most videózom. Viszont srácok, konkrétan nekem kell a Rebirth-höz egy Jabja Sahur. Várjátok, láthatatlan köpeny mindennek az atya, ahogy szoktam mondani, és ha jól láttam már így a videó kezdése előtt, ott is van egy Jabja Sahur és egy spagetti toaletti, ami 300 millió perceket mérne. Atya úristen, srácok, akkor azt is el fogjuk tőle vinni, és azt visszaszopatjuk nagyon durván. Itt áll előttetem, jó, ide jöttem láthatatlanba, és itt meg fogom a szönyeget, és fel akarok menni ide szélére, de úgy, hogy ne legyen észre, ide ülök, megnyomom a láthatatlanat, és bám, jó. Iszok szakora, mennyi láthatatlan van közben, ugye aki ismeri, az ismeri, már live-okban is volt egyszer-kétszer, meg szopatgatod.